Dobar dan, pozdravljeni. Ime mi je Eva in poučujem mađarski jezik na Mađarskem inštitutu u Ljubljani. V naslednjih videoposnetkih vam bom predstavila nekaj značilnosti mađarščine in tudi osnovne izraze. V nadaljevanju bo potekal posnetek v mađarskem jeziku s slovenskimi podnapisi. Éva vagyok. Nagyon örülök. Így mutatkozunk be magyarul. Ahhoz, hogy ezt le tudjuk írni, és el is tudjuk olvasni, először meg kell ismerkednünk a magyar ABC néhány betűjével. Jó hír, hogy sok olyan magyar betű van, ami a szlovén ABC-ben is megtalálható. Például a P a pék szóban, a V a vihar szóban, vagy a K a kávé szóban. Az is jó hír, hogy néhány olyan hangja is van a magyar nyelvnek, ami a szlovén nyelvben is megtalálható, csak más betűvel jelöljük őket. Ilyen például a C a csokoládé szóban, az S a sonka szóban, vagy az S a szoba szóban. Vannak ugyanakkor olyan hangok is, amelyek nincsenek a szlovénban, és természetesen az ehhez tartozó betűk is újak a szlovén beszélő számára. Ilyen például a G hang, amit egy G és egy Y kombinációjával írunk le. Ez egy betűnek számít. A hang pedig gy, mintha egy D és J hangot mondanánk gyorsan egymás után. Gy. Ez a hang van a vagyok szóban is, ami azt jelenti szem. Éva vagyok. Szem Éva. Látjuk, hogy a magyar szórend fordított a szlovénhoz képest. Akárcsak a németben, a magyar nyelvben is van ő és ü betű is, amelyek szerencsére ugyanazt a hangot jelölik, mint a németben. Az ő, tehát ő, az ü pedig ü hangot jelöl. Így mutatkozunk be tehát magyarul. Éva vagyok. Nagyon örülök. Szem Éva. Me veseli. Köszönöm a figyelmet, és viszontlátásra legközelebb.